Ez Isten. Ez egy szárított paradicsom, meg nagyon finom olajbugyú. Ezzel meg tudsz vágni jó kis házi kóbász, az meg egy kis kacsamáj. Jó étvágyat, barátom. És mennyire volt nehéz átállni erre a magyar iskolazére? Nem fel. Elég nehéz, mint mind idegennél. De jó volt, nekem az volt a mázisem, amikor még nem döntöttem, hogy itt akarok maradni. Nekem régen volt egy nagyon kedvenc számom, aki azt hittem, hogy lengyelül énekel, de magyarul volt. Mi? És mi volt? A Szomorú vasárnap. Nem mondod! Az volt a kedvenc filmem, meg mindig. Szomorú vasárnap százfehér irányba, vártalak kedvesem templomi imával. Gyönyörű dal. Ez volt a kedvencem. És hogy tudtad meg, hogy magyar? Hogy derült ki? Az első hónapon, amikor itt voltam, kezdtem tanulni a nyelvet valamennyire, meg nem döntöttem, hogy itt fogok maradni. De egyszer ilyen magam alatt voltam, mondtam, na, kimegyek üszogatni, és aztán gondolkoztam, kezdtem inni, és olyan fejembe jött a szöveg, kezdtem énekelni, mondom, szomorú vasárnap, és így volt az a vasárnap, az magyar, ez a vasárnap. Szombat vasárnap. Ez fehér virág is magyar. Mondom, bakker, ez nem is lengyel, ez a magyar. Mondom, ez egy jel, akkor itt kell maradnom. És azonnal döntöttem. Ez szép történet. Felhívtam a bácsámat, mondom, na szóval megdöntöttem, itt maradok Magyarországon, nem megyek sehol. Azt mondom, biztos vagy benne? Mondom, igen. Azt mondom, nehéz életed lesz, mondom, nem érdekel, ez a sors. De furcsa. És itt maradtam. De ez tényleg sorsszerű. Igen. Nézd, hármas vagyok. Nem baj? Reggel nem tudunk aludni, mert Bercinek játszani kell. Csak abban az időben szigorúan nevelték a gyerekeket, vagy lényegesen nagyobb volt a szigor, mint most. De azért nyilván már egészen máskor születtél, de azért az a vidék, ott azért a szülő-gyerek nevelése még mindig a szigor volt Debrecen és környékére jellemző. Vagy tévedek ebben? Na, megérkeztünk a Szegedre. Igen. János gyermekkorának helyszínére. Itt megyünk Aminnal, és arról beszélgetünk, hogy itt nőttem fel, hogy 18 éves koromig itt éltem, és hogy én milyen szerencsés vagyok, hogy visszajöhetek a gyerekkorom helyszínére, és Amin pont arról beszélt, hogy vajon ő haza fog-e tud-e menni egyszer majd még Afganisztánba, de szerintem igen. Most itt vagyunk a helyszínen, János bácsi most szeretne kinyitni a kiállítást, mondani a beszédet. Felismerhetjük saját felelősségünket abban, hogyan figyelünk, és ha jól figyelünk, cselekszünk-e, hogy jobb legyen az életünk. Mindenkié, külön-külön, és együtt is ebben az országban, most. A kiállítást megnyitottam. Most János bácsi hátul interjút tart egy helyi televíziónak. Most nem egyszerű egy elismert személlyel mászkálni az utcán. Most ilyen 5 percenként megállították, kezet fogták, beszélgettek. Ez persze nem az ő hibája, hanem így jár a kiírás. Szerintem megyünk vacsorázni, halász le vár ránk. És arra már várok én is. Egész nap nem ettem, csak a halászle miatt. Kemény lesz. Egészségedre is örülünk, hogy megismerték a Egy fájós napú reggel. Mai nap rólam nem lesz videó. No. Így maradtam. Szegény így marad. Ilyen furcsa párnák vannak ebben a számban.
kezdtem érezni a pálinkát. De a tegnapi pálinkákkal nem függ össze szerint? Nem az. Újabb 20 embert vett őrizetbe a török rendőrség azzal a gyanúval, hogy az Iszlám Állam nevű dzsihadista szervezethez tartoznak. Az elfogottak között 2 orosz állampolgár és 2 nő is van. A razzia Antalya tartományban volt, ahol egy hét múlva rendezik a G20-ak csúcs találkozóját. A hatóságok az Ankarában október 10-én végrehajtott 2-s robbantás óta fokozták az Iszlám Állam tagjainak felkutatására irányuló erőfeszítéseket. A héten már őrizetbe vettek 9 másik feltételezett szélsőségest. És nem szoktál néha arra ébredni, hogy mit keresel itt ezen a Magyarországon? Magyarul szoktam álmodni. Nem. Magyarul álmod? Igen. Jé. Hát néha úgy vagyok, hogy inkább magyarnak születtem, csak pár ezer kilométer arra. Komolyan mondod? Igen. Te is tulajdonképpen a legfőbb ok, amiért elindultál a világba 16 évesen, az mi volt? Nekem az volt, hogy mivel 7 évesen kezdtem dolgozni, és mindenféle munkát csináltam, szavaként, raktáros, eladó, boltos, telefonszerelő, számítógépszerelő, lakatos, mindenféle csináltam, aztán azt szeretem, hogy ezt nem akarok, inkább tanulni szeretnék. Amikor felajánlottak ezt a projektet, hogy vállaltál? Azt gondoltam, hogy egyrészt egy próbatétel nekem, Igen? másrészt a kíváncsiság természetesen. Kifejezetten kíváncsi voltam rád. Na és milyen volt ez a 2 nap velem? Jó. Sokkal egyszerűbb, vagy sokkal gondtalanabb, vagy sokkal magától értetődőbb, vagy olyan természetesebb. Mondom, nem nagyon képzeltem el semmilyennek, csak olyan teljesen egyszerűen jól el lehet veled lenni. Én is tudod, ilyenkor azt gondolom, hogy biztos, hogy jó az, hogy ennyire, tudod, hogy ennyire bezárva élek, vagy ennyire így, tudod, így magamba, hogy mindig úgy egy ilyen, ha történik velem valami ilyesmi, akkor mindig azt gondolom, hogy miért nem veszek kicsit jobban részt az életben. És amikor meg megtörténik, akkor meg rájövök, de hát ugye figyelj, ez tök jó, érted? Találkoztunk. Ti valatok?